...2014-ben, pont 10 éve kezdtem fotózni a Majálist, csak erre jártam és belebotlottam, és rájöttem, hogy fantasztikus, és aztán utána évről évre mindig visszatértem. Sok szempontból egyébként nem csak a színesség, a kavalkád, meg a társadalmi rétegek, akik megjelentek, az érdekelt, hanem hogy közesemény, tehát hogy senki nem akad fenn azon, hogy fotózik az ember, mert hogy mindenki fotózik, tehát hogy normális fotózni, és ez vonzott. Ennek a lehetősége, hogy szabadon lehet. Rengeteget meg lehet tudni az emberekről, ilyen Majálison, meg a magyarokról. Én hallgatom is, hogy miről megy a diskurzus, és ez sokat hozzá az élményhez. Én mindent próbálok nem tudatosan csinálni, aztán persze tudatossá válik maga a válogatás, vagy a szerkesztés, de a készítés az nem tudatos. A legjobb képek azok olyanok, amik nem ilyen visszatérő motívumokból vannak, hanem ilyen teljesen váratlan események, vagy váratlan fotók, amikhez szerencse is kell, tehát, hogy hiába lát meg valami érdekeset az ember, ahhoz azért nagyon nagy szerencse is kell, hogy azt le tudja fotózni. Hoppá, még ott ez a... Megvan a néni a rás mögött MSZP-s lufival cigarett. Ez a durva, hogy 10 év alatt mondjuk valakit 3-szor lefotóztam, és már nekem ismerős lesz, mert hogy nézem a képét, és amikor jön szembe, akkor azt hiszem, hogy ismerem. Hát egyszerű mindenható. Ez közben nem, csak már lefotóztam 3-szor. Szerintem ez nem az én tisztem, hogy megmondjam, hogy milyen összefüggések vannak, én ezt nem tudom megmondani. Vannak dolgok, amik úgy triggerelnek arra, hogy lefotózzam őket, mint mondjuk a lufik, vagy a vattacukor, meg ilyesmik. És amikor már sok van ezekből a képekből, akkor már így próbálom kerülni őket. Mert hogy abban gondolkozom, hogy ha lesz egy nagyobb sorozat a 10 évnyi anyagból, akkor abban nem lesz a 20-30 képből nem lesz 8 vattacukros kép, mert az unalmas lenne. Emiatt most már így például a mostani Majálison kerülöm ezeket a motívumokat. Aztán persze újra megint lefotózom, de ennyi tudatosság mindenképpen került bele. De egyébként direkt például nem néztem át, hogy min van eddig. Pontosan, bár amúgy már sokszor végigmentem, meg évről évre végigmegyek a Majálison, mármint a korábbi képeken. De most az elmúlt években egyáltalán nem foglalkoztam ezzel, és szerintem pont ezért most a 10. évben sikerülni fog a 10 évből egy olyan válogatást csinálni, amiben nincs felesleg, nincs túlzás, hanem kiegyensúlyozott.